Március óta a Ponty Szilágya minden esetben Gerzsoné, a gólyáé volt szexádon ebben a halboltban. Gerzson! Gyere! A nagytestű szárnyas évek óta jár vissza a Tolnai vármegye székhelyre. Sokan ismerik, a teleket mégsem a városban tölti, ugyanúgy, mint több ezer más társa sem. A nyár végeztével megindul a madarak leglátványosabb vándorlása. A folyamat már március táján elkezdődik, akkor az északi, hidegebb régiókból például hozzánk költöznek egy rövid időre. A forróság elmúltával pedig a legtöbben Afrika felé veszik az irányt. Van egy sorrend, hogy kik azok, akik korábban elindulnak. Vannak ezek a tipikus afrikai, számunkra nagyon színesnek tűnő fajok, mint a gyurgyalak például, illetve a fülemüle. Ők töltik nálunk a legrövidebb időt, ilyen május közepe környékén érkeznek, és már augusztusban elkezdenek szedelőzködni. Őket ugyan még lehet látni, illetve más egyéb költöző madarakat is, de mindegyiknél jó esély van arra, hogy már nem azokat a példányokat látjuk, amik nálunk költöttek, hanem egy északi csapat terelődik át ide, ők pedig már elmentek egyel délebre. A költöző madarak egészen elképesztő távokat tesznek meg, ehhez már hetekkel korábban elkezdenek egy úgynevezett szuperevési folyamatot, hogy az útra üzemanyagként használható zsírt halmozzanak fel. A Magyar Madártani és Természetvédelmi Egyesület szóvivője azt mondja, van olyan egyed, amely néhány nap alatt 13 ezernél is több kilométert repült. Most ami igazándiból megdöbbentő, hogy Magyarország egy ilyen egészen elképesztő multi-interkontinentális átmozgó hely. Tehát Magyarországon átvonulnak elsősorban európai fajok, ázsiai fajok, tehát itt a Közel-Kelet, Közép-Ázsia, de akár Kelet-Ázsia is szóba kerülhet, és még amerikai, tehát észak-amerikai fajok is megjelennek Magyarországon, és akkor az afrikai összeköttetés miatt gyakorlatilag négy kontinens jön szóba. Vagyis a nálunk is közkedvelt költöző madarak életük nagy részét nem is itt, hanem például Afrikában töltik. Így van ez az évszázadok óta tisztelt gólyák esetében is. A szakértők szerint egyébként ilyenkor nem igénylik az ember segítségét a szárnyasok, vagyis nem szükséges őket etetni. A legtöbbet talán azzal tehetünk, ha a tükröződő ablakfelületeket redőnnyel, szúnyoghálóval vagy fóliával takarjuk le, így megelőzhető, hogy egy óvatlan madár ne kirepüljön.